Egy igaz testvér mindig ott lesz mellettem. Egy igaz testvér mindig fogja két kezed. Egy igaz testvér a bajban is a testvéred marad. Szegénységben, gazdagságban, örömben és nagyban. Haló! Na Mizó? Kikkel? Ricsike meg a Dávid? És? Hát elmegyünk bulizni, de hát nagyon drága ott a jegy. Mennyi? 5000 forint és korlátlanul fogyaszthatsz? Bármit. És hogy tudod megrendelni a jegyeket a diszkóba? Hát hogy sikerült? Értem. És akkor este hánykor megyünk a diszkóba? De kik mennek? Jó van. Jó van, de meg kéne csinálni a hajamat. Ja. Azt tudsz nyírni, vagy csak ilyen vagy? Na jó van akkor, de nekem rendesen vág ki, nem ám belevágsz. Na jó van akkor, most van 12 óra 40, 1 órakor találkozunk. Nálam. Na halló. Meg valaki, ma itt van a Miklós. Szevasz, nagyobb pálya. Jó, jöttél? Ja. Gyere. De már valami csicska partira viszel, gyere. Éves soha nem. Homi partira. Hallod, ide sztárok járnak. Gyanús vagy, a Ricsivel jársz, éjjel-nappal vele vagy. Meg az Dávidkával is. Már melegítés. Jó, mit tudtál? Meleg a melegítések. Ilyen hamar. Ahogy? Az mi volt a diszkó? Hát nagyon komoly volt, teli volt gácsikkal. Milyen gácsikkal? Nem ám ilyen volt neki. Igen, csöcs minden. Elhozta kárba, jó? Ütes párba, te huncut. Jani akarta, azt ilyen kóbie. Igen. De már nem voltam 40 éve diszkóban. Nem olyan, ez jó. Igen. Pacekba vágod a hajamat, érted? Itt körbe kéne vágni, így. Érted? Úgy, mint a pengének. Tudod, a vámpiros miatt. Meg kéne csinálnod, az a Hitler bajusz az nem kell. Az a levágod, érted? Valami játékszer van. Mi? Azt nem ám a fűgyíród van, mint a John Deere. Kolbászt azzal vágja. Igen. Keményen kell majd nyomni. Jó, mi nem melegítsetek, amire oda megyünk. Ja, lefáradtunk. Figyelj, levágod a hajam. Van cucc, ne aggódj, te Szakállat, minden. Érted? Na, akkor vágjátok le a hajat, meghozzuk le. Na jó, akkor vágjuk le a hajat. Panifert dobok. 1-2-3-at. Panifert? Ja. Nekünk is van mutva, Húzattam oda a disznót, ahol Nem olyan az panifert. van cucc, ahol így néz. Igen. Nagyon kemény. Álljatok le! Jó, van, ne húzzuk a időt, mert este nagy buli. Minden, sok nő lesz meg minden. sok a hajam száll. Ó, Istenem! És nem ritka hajam van, hogy látod. Szerintem ez a jó képűnek mennyi csaj lesz? Dobja egy testőt. Még nem dobhatom. Dob már be öcskös. És lájki-pájki. Nem, meg Diló. Minden letörnek képzeli magát, letörnek. Egész a Pest csinálni. Kiszi! Ezt nem fogja engedni a Viki.
Elcsaljuk. Nem kell engedélyel, a csücskegyre költség. Nem kell tudni róla. Engedni fog, te Kiász rász! Turbózza magát testét. Geci meg rá. Van nekem sokkolom, amik háznak akartok. Múltkor napokon nem bukszál most. A fürdőszobában mikázta magát. Nem igaz. Van hívja a Misi bátyját, Hogy rakja Mária. Álmodik a misi. Ha menjetek, én meg már Fortizni akarok. Na jó, oké. Oké. Hívunk Micsikét Fortizok. Oké. Csátok. Csá. Figyeljetek, a Mikikék kéne segítenem állandóan Ricsivel, meg a Dáviddal jár. Diszkóba. Ja, majd nőkkel, ilyen most 18-20 éves a gyerek, az nőkkel kéne járni. De nekem több nőm van így jár. 15 éves. Kell valami jó nőt szerezni neki. A diszkóba ismerkedjen. Legyen neki. Hát basszunk ki vele. Mert Tényleg van csaj, amúgy nem foglalkozik velünk soha. Amúgy igaz, akkor nem is jönne hozzánk semmi. Soha nem jön fel. Te kéne vele basszik. Föl se hív, mi van veletek, éte, vagy megtöröltetek. Jó, basszunk ki vele. Be kéne öltödnöd csajnak. Tényleg, te ugye só vagy nőnek. én. Miért pont én öltözzek nőnek? Hát miért ne? Én azt hiszik róla. hogy- Hittesd el vele, hát. Úgy levágja a hajadat, minden. Az hogy higgye, jó csaj vagy. Tényleg, úgyis levágassa a pengésen, meg stb. De azt tudod az nyírni? Ó, Tudod, ez a smicu. de akkor szakállatot is le kéne. De úgy mond neki, ne jöjjön rá. Úgy mond neki, hogy idegesít, vágja le. Ha mindegy, azt kell mondani, hogy van egy ismerősötök, hogy megismerkedne vele a Mikikre. Azt kell, ja, van egy jó csaj, jelölje be. És mit mondunk, te hol vagy a? Barnás. Mi? Te hol? Hát én megfáztam, nem tudtam elmenni az izére. Vagy valamelyik gyerek beteg. Akkor zsájke beteg osztottunk. Ennyi. Nem azért, mert papucsálat vagyok, hanem ott Mondjuk anyu úgy se engedne Nem, téged. fejben Na rúgom. várjél meg, már igazat nem mondom. Ez a papucsa. Ja, te tesóm, az trici. Milyen trici? Macikúrogató. Ilyen. Inkább beszéljünk már, és mit csinálsz te gyerek? Az itt talán gröppölgett a ujjam. Ó, Istenem, tudod mi rejtette le? Ő Maciát lopta, de... Na jó van. Meg kell nézni, hogy Mikike kim van, valamit kiment. Majd már szek. Kell neki szólni. Mik az a dagadék? Istenem, ez Ha a úgy elhízta két magát. bálna. Na menj. Na jó van, oké, ennyi. Menjünk paca. Na bátya, még egyszer milyen haj kell. Olyan, mint a pengében, érted? Jaj, vágom. Így levágod a szakállamat, és csak a bajszod ne legyen a hitleres, érted? Oké. Hanem pacek legyen. Most csak ez a haj nyíromba. Mennyire vetted? Ezt, hát még mikor kijött ez a Philips, 90 000-ért. 90 000? Aha. Ilyen hülye vagy, amit adsz ki. Nem ám a káridat vágtad vele, gyerek. Nem. Esküdj. Enyémet nem. Téred nem. Akkor jöhet. Na, dobja már a formát. Ahogy ne, bratya. Azaz. Mindig is erről álmodtam, hogy penge leszek. Mennyit szoktál vágni meg ilyesmi? Hát bátya, ilyen főkarcolja a fejemből, és panálos vágok. Elrontod a hajam, előre figyelmeztetek. Nem, nagyon jó lesz. Hát neked most levágom egy 10-esért. Mert családom belül vagy amúgy 15 ér. Jó, hát igazából 5000-et nyertem, igaz? Ja, de amúgy én nagyon komoly fodrász vagyok, azt hozzá. Nem ám papot csinálsz belőlem, de... Nem. Már érzem a izét. Kártya olvasón, a fejedbe bátya, hátul. Itt te. Ó. Vegyél egy kis szóval. Nagyon komoly van ez a bátya.
Tiszta pörgölete. De elrontod, én nem fizetlek ki. Jó, nem is kell elrontom. Na, De ha nagyon jó, akkor már 15. jó van. A szakállam is minden pacek legyen. Jó, érted? patek lesz, ki vagy meg. Na. Csinálják kemény átmeneket, ahogy volt a izének, tudod? A Jó. pengének is. Olyan lesz. Nagyon igény lesz. A fogam olyan lehet szerintetek? Olyan csináljuk azt is. Szerinted? Ja, hasítra. Mondtam, én tiszta penge vagyok. Tiszta pörgölete. Ha megmersz csúfítani. Hol van Érted? a bátyja? Ha úgyis már szerintem. Na. Megfejled akkor a térdemet, mint Moby Dick a tartályhajót, meg Hol van érted? a bátyja? Érthetően a szétszózoljuk. Esküszöm, ilyen haja senkinek nincs, meg nem is lesz soha. Én ezzel kész vagy, bemegyek a fürdőbe, lemelőzem. Hol vagy miért majd? Ezért nincsenek benne bogarak, vagy valami lakó. Hát valami ugrott, de nem tudom, mi lehet. Elég jó lesz. Ha, de milyen jó. Nem is gondolom. Sok van még? Hol van? Alig van haja, mert itt amit le kell vágni, na úgy. Ja, értem. Nagyon komoly hajad lesz bátyja. Értem. Órakész van. Oké. Róló. Tegé, mi? Na, olyan lesz, mint a pengébe, gyerek. A jobb bátyja. Mennyi simítás van még rajta? Hát van mindjárt kész, Oké. már csak átmegyolom. Ezért esküszöm a bátyón csarthoz neked. Így de Hát gucunk. úgy már jól lenne Így de bátyja. gucunk. Nagyon jókat Az tudod. összes gázsi elhagy. Jaj. Azt mondták, olyan vagyok, mint a vad csikó. Melyik? Csikóhal? Nem. Földön. Esküszöm neked, ha jó lesz. Így de gucunk. Így folyom ki a szemem, érted? Jó. Olyan nőt hozok, párját ritkítve. De ha nem, nagyon forró jársz bátyja. Jó van. Mindenhogy kész, kicsöngetem a 10-es, egy nagy gázsi neked. Jó van. Jó? Mert ez szó szerint nagy legyen. Nagy gázsi. Öcsémnek volt egy. Azt tudom. Kész vagy bátyja. Megnézem. Nagyon pönge. Mit csinált ez belőle, ez a gyerek Istenem? Ó, szerintem ez Rukóvatár lettem a meséből. Jaj, itt meg tiszta Logan vagyok. Hát nézd meg, nem szerintetek? Nézd meg, hogy megcsúfítottak. Izét mondtam, hogy csináljam pengét erre, Shaolin papot csinál belőle, elől meg X-Men vagyok. Ha mindegy, valahogy át kell várnom, mert most még ennek hozok én nőt, meg ilyesmit. Ilyen lócitromot neki majd. De ezt nem tudja, na várjál, majd azért adok neki. Ilyen, én megcsúfította 200 000 forintos szakálom, meg minden. Na jó, hát.
Itt vagy kisöcsém? Na bátyja, jó lesz? Nagyon jó volt, áldjon meg a jó Egy Isten. cseresztés. Nagyon örömös. Te köcsög. Miért bátyja? Még hogy téged kifizetni. Már nem érdekel. Mi van ez a gyerek? Kitagadom a családból. Vigyétek be, vagy hívjátok rá a rohammentőt, vagy bármi. Hát rosszul lett. Még azt itt, hogy fizetek érted a szemétlány. Meg! Mostantól vakon vagyunk. Tartsd a lábát, azt mondják, hogy nem esik rá. Tartsd, majd befingik. Várjál, van nála gyógyszer. Mi jó lenni a falonnál, he? Mit használ ez? Ájulásra van. Lehet a cukorszintje leesett. Adjátok oda neki, sajnálom, csak te. Jó, nem meg kinyitta a száját. Jaj, a nyelvit nem harapta-e? Jaj, olyan, mint egy T-rex. Jaj, keci. Mi? Még a gyógyszer mi kell csinálni? Mi van össze? Ez a gyerek. Hú, bátyja, nem tudsz megint lekáózni. Mi lett veled, te gyerek? Nem fizetlek ki! Pedig kifogsz. Megcsúfítottál! Egész falu erről fog beszélni erről a fejről. Csinálok újat, bátyja. Na jó van. Csak testvérem van. Újból pacekre most már vágd le egészen. Üle. Megbocsátok, visszaveszlek. Azért csak elhozom neki azt a nőt. Elhozom neki. Csak testvérem, érted? Szia! Szia, drágám, hogy vagy? Jól vagyok. Kitől kaptad meg a számom, te fiú? A bátyám, Ki a bátyád? tudod, a Ja, Gyula. Értem. És mit szeretné? hát téged. Téged szeretnének. És honnan tudatok belém tudnál szeretni, te fiú? Láttam a kisfejtet, nagyon bomba vagy. Bomba, akarsz látni csöcsöt? Igen. Oké. Akkor bekapcsolom a kamerát, te fiú. Szia! Shakira vagyok. Nem itt szólsz ehhez a csecshez, te fiú. Vagy kapták a bajcsöcsedet. Még nem is ismersz, te spernahajt el. Ha akarod, éjszaka találkozhatunk a diszkóba. Oké, most nem tudtam mondani, este vagy kulizja, szutarizhatnál. De nem lesz számít trépa, húzogatás, meg ilyesmi. Nem, hát az első, egyszer nem. És ilyen bogyós gyerek vagy? Nem. Hol dolgozol? Elő vagyunk, hogy kapcsolódunk, jó. Mi vagy? Figyeld, én tuti eltartanálok. Jó nézel ki. Köszönöm. A szakál az igazi? Igazi. És nagy farkú férfi vagy? A lovak itt. Micsoda? Lovak megirít. A lovak megirigylik? Ó, te állat, angol vagy? Francia. A franciák perverzek. Fejbe. Oké. Figyeld szívem, hogy nevezhetlek? Hát, tudjátok, Attila. Az túl nehéz, rövid is lesz szívem. Adok. Adonis? Igen. Találó név hozzád, baby. Én Shakira vagyok. Jó, akkor tudod mi? Minél hamarabb élvezhessük egymás jelenlétét a diszkóba, Tali. Na, szia! Jó estét! Szia! Hölgyeket kérem.
Nekem online rendeltek. Lakatos Shakira. Megvan. Van magánál szóró vágóeszköz, Nincs. vágóelevedevaló. Nincs. Megtapizható? Persze. Rendben. Biztos? Elmúlt már 18 éves? Igen. Fáradjon be. Köszönöm. Jó estét, uraim! Éket kérem. Elővételtem a gyerek. Milyen néven? Adonis. Nagyon kutyát. Milyen kutyák álló? Tudtad Mi van egy kutya van, bassz meg? Nyugalom. Szúró, bármilyen eszköz, ami nem idevaló. Jó, hogy nem lefogdosolni minket, bassz meg. Ilyené van kés? Hogy már a bátyja? Hé, szépen van! Az egészet van, bassz meg! Nagyon fel! Bassz meg, te kutya! Jó, velem bosolja minket, nem vagy! Az a másik kutya elszaladt! Hello, öcskös! Jó kis buli, hát. Szia, drágám, nem Szia, Adonis. Semmi, jó vagy már? Ki a barátod? Put that thing on me, my baby, don't need a man now. Once you stop, it's gonna be crazy. No, they like give me my message, go side. Come with me, my baby, don't need Put that thing on me, my baby, don't need a man now. Once you stop, it's gonna be crazy. No, they like give me my message, go side. Come with me, my baby, don't need a man now. You don't need nothing, you don't got it. You don't need It's gonna be easy. Miki! Hol vagytok? Shakira! Lehet erre. Adonis! Nem látom soha őket. Anyám, az mit csinál? Nem viszem meg! Béli! A Mikike nagyon megszíci, a Mikike! Úristen! Gratulálok! Ja, nagyon megszíci vagy! Bejövök neki. Már be is nyomtad! Nem, csak testérintkezés volt. Nagy volt a feszültség, le kellett vezetnem. Igen. Jó van, menjetek bulizni Jó, megyünk tovább. mi vissza. Sziasztok! Sziasztok!